Jó estét, ez a 35 perc a Kölcsei Televízió közéleti műsora július 19-én szerdán. Lehet, hogy ünneprontó leszek, de a nyári nyaralások idején erről beszélni fontos. A Központi Statisztikai Hivatal legújabb felmérése szerint el vagyunk hízva. A részletekről később, most nézzük a kínálatot. Elfogadták. Változik az állami építőipari beruházások rendszere. Elhízás. Országos statisztika készült a súlyos témáról. Tűzgyújtási tilalom. Egy hete nem lehet szabad téren tüzet gyújtani. Augusztus 1-én lép életbe az állami építési beruházások teljes életciklusát szabályozó új törvény, amely az összes legalább 50%-ban magyar költségvetési, illetve uniós forrásból finanszírozott beruházásra vonatkozik a jövőben. Lázár János szakminiszter úgy fogalmazott, véget ér a kőműves kelemen időszak, kultúraváltás jön. Mire számíthatunk? Vendégem Vég József, a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei építészkamara elnöke. Jó estét kívánok, köszönöm szépen, hogy elfogadtam meg kívánok. Én köszönöm, hogy itt lehetek. Ez a kőműves kelemen korszak, nem tudom, hogy mire gondolt a miniszter, de azért segítsen nekünk megérteni pontosan, mi az, ami változás lesz augusztus 1-től, hogyha minden rendben lesz, de ugye a legújabb hírek szerint Novák Katalin köztársasági elnök még az Alkotmánybírósághoz elküldte ezt a törvényt átnézésre, de hogyha minden úgy van, ahogy most tudjuk, ismerjük, akkor mi változás jön augusztustól? Hát minden új törvénynek kell azért egy kis kifutás és tapasztalat, és minden új törvénynek van egy előélete is, úgyhogy én azzal kezdeném. Január tájékán indultak el bizonyos társadalmasításnak nevezett véleményezési dolgok, és az országban gyakorlatilag a szakma beliek jó része lehetőséget kapott, vagy ha az építészkamara berkeibe, ahol én mondjuk tisztségviselő vagyok, hozzá is szólhatott és hozzá is szóltunk a készülődő törvényhez. Magyarul ennek bizonyos szöveg tervezetei olvasmányosabb formában is, meg kevésbé. Egy törvényszövegét azért nem ajánlom a regény olvasóknak, mert igazából bele fárad az ember szeme és az agya is, ha ezt hagyományos módon akar értelmezni. Tehát ennek van egy ilyen bő fél éves előélete. A szakirodalom, vagy az elérhető, mondjuk az, hogy reakciókból olvasva talán 26 különféle szervezet mondott véleményt előzetesen erről a törvényről, és nagyságrendileg 900-1000 volt a valamilyen fajta vélemények száma, ezeket a törvényalkotó igyekezett a törvénybe valamilyen módon figyelembe venni és integrálni, és ennek tükrébe született meg először egyfajta törvénytervet, mert tavasszal szerette volna ezt a kormány életbe léptetni, vagy lezárni legalábbis a parlament előtt ennek az előkészítését. Ez csúszott különféle egyeztetési folyamatok miatt, illetve említéseket tegyünk egy társ törvényről, a magyar építészetről, vagy az úgynevezett építészeti törvény is készülődik, ami egy másik területét, vagy másféle dolgokat fed le, de azért sok az összefüggés a két törvény között, és a minisztériumok, illetve Lázár János miniszter úr ezt szerette volna, illetve terv az volt, hogy ezek nagyjából egy időben lépjenek hatályba, ez így nem jött össze, és a másodiknak a társadalmasítása úgy tűnik, hogy még a nyár folyamán is zajlik, és talán ősszel, de az se kizárt, hogy csak jövő év január 1-től lép életbe. Ez az új beruházási törvény, hogy térjünk vissza egy kicsit a gyökerekhez, alapvetően új korszakot ígér, és talán 30 évvel korábban volt valamiféle ezt megelőző hasonló törvény a magyar gyakorlatban. Tehát ez az állami beruházások területén, ahogy elmondtad az elején, és ez fontos, az magyar állami vagy uniós forrást illetően azok a beruházások, amelyeknek az ilyenfajta költség tartalma vagy finanszírozási tartalma meghaladja az 50%-ot, ezek automatikusan a törvény hatája alá fognak tartozni, és hát abból kiindulva, hogy a magyar önkormányzatok meghatározó része szinte csak ilyen forrásokból tud fejleszteni. Ez jó részt azt jelenti, hogy az önkormányzati beruházások is ebbe a struktúrába fognak végül is tartozni, és egyfajta állami felügyelet, állami irányítás alatt történnek majd ezek a beruházások is. Maga a törvény 39 oldalból áll, igyekeztem most frissen átfutni, mert én fél éve foglalkozok ezzel, de nem ma volt, és az ilyen dolgok, hogy
mondom, minden sorára nyilván nem emlékszik az ember, elég összetettek, de a kormány célja többek között a szakmai megalapozottságnak és a minőségnek egyfajta javítása és magasabb szintre emelése. Ennek kapcsán részletesen szabályozza, hogy ezeket a típusú munkákat, illetően hogy lehet a tervezési munkát elnyerni, kitervezi majd ezeket a beruházásokat. És ennek az egyik alapvetése, hiszen az építészkamara megyei elnökeként ezt legtöbben a mi tagságunkból ezt gyakorolják, tervpályázatok kerülnek meghirdetésre, sokkal nagyobb számban, mint ami az utóbbi években jellemző volt, és tervpályázatokon kerülhetnek kiválasztásra, ötletpályázat, tehát viszonylag nem feltétlenül olyan nagy mélységű pályázatoknak kell ezeknek lenni, léteznek az ötletpályázatok, amik alapján már el lehet dönteni egy projekt értékeit, és a tervezőt is ki lehet választani, úgyhogy a tervezőnek a kiválasztási lehetősége vagy módja ez lesz. A kivitelezőket illetően nyilván van közbeszerzési törvényünk, ott vannak másféle szabályok és számok is, tehát nyilván azokat is figyelembe véve, jelenleg amennyire én emlékszem a szolgáltatások vagy a tervezési piacon a 15 milliós értékhatár egyébként a közbeszerzési küszöb, a kivitelezésnél pedig az európai limiteket lényegesen lejjebb tornázva, úgy tetszik, ettől kezdve jóval szélesebb körben folynak közbeszerzések a kivitelezést illetően. A Lázár János időnként megjelenő nyilatkozataiból valahonnan azt olóztam most ki, hogy gyakorlatilag ez a rendszer biztos, hogy meg fogja szüntetni az egy vagy alig egy-két ajánlatos közbeszerzések világát, és jóval szélesebb alapokra fog helyeződni a közbeszerzés, akár a tervezőket, akár a kivitelezőket nézzük. És akkor így a minőséget is szeretné emelni? A minőséget mindenképpen, mert az elmúlt években az uniós pénzek elköltésével összefüggésben, vagy felhasználásával összefüggésben, hát az a kicsit furcsa, és minket egyébként a szakmában bosszantó vagy bántó kép alakult ki, hogy itt a tervezők rossz szerveket csinálnak, nem jól becsülik meg a költségeket, itt minden drágább lesz, mire oda kerül, hogy vége van a projektnek, stb. És egy ilyen rossz hangulatú vélekedés lengte körül már az elmúlt egy-két évünket is egyébként, de aztán megjött ez a covidos időszak, kitört a háború Ukrajna-Oroszország között, stb. Tehát nincs itt objektív igazság, tehát minden mindennel összefügg. Ettől függetlenül az egyik alapvető cél azért az, hogy a beruházások tervezhetőbbek legyenek, a tervek, a minőség és a kivitelezés minősége is jobb legyen, vagy javuljon, és az ehhez szükséges személyi háttér ebben a törvényben szintén szabályozva van, tehát itt újra fontos szerepet kap a műszaki ellenőr, aki már vegyen részt mondjuk egy beruházás előkészítésében is, tehát most a szó alap értelmében az ember azt gondolja, hát persze elkezdenek dolgozni, jön a műszaki ellenőr, azt megmondja, hogy jól csináljatok, vagy mit ne úgy csináljatok, mert már egy beruházás nagyon sok dolga eldől az előkészítés szakaszába a tervezőnél és a rajzasztalon, és a szándékok szerint a műszaki ellenőr olyan módon kapcsolódjon be, hogy már a tervezés időszakában ötletelő, együtt gondolkodó társként ott legyen a tervezők mellett. Aztán még egy ilyen fontos szereplő, a tervellenőr fogalmát bizonyára sokan hallották, már az utóbbi években ennek a súlya valahogy megkopott, vagy kifakult, vagy nem tudom szép szót mit mondjak rá. Ebben a törvényben ez ismét megerősítést nyer, hogy a tervellenőr, aki csak tapasztalt, sokféle szakmai előélettel bíró személy lehet, de erre a törvény megint csak kritériumokat fogalmaz meg, azt is, hogy ki és azt is, hogy mit csináljon. Tehát a tervellenőrt ismét sokat emlegeti a szabályozás, és ennek is fontos szerepet szán. És hát azért vannak másféle szereplők is, projektvezető, azt hiszem menedzsernek akartam mondani, mert divatosan hangzik ez, de azt hiszem projektvezetőnek hívja a törvény, megint csak egy ilyen fontos szereplőt, az építetőt, ugye, aki az egésznek az elején van, és én most így jól összekutyulom a sorrendet, mert van egy sorrendisége, és van még 3-4 olyan szereplő, akiket most kötelező jelleggel definiál a törvény, hogy ezeknek minden egyes beruházásnál ott kell lenni, megvan mindenkinek a szerepe, és a törvény azt is szabályozza, hogy melyik szereplőt mi módon kell kiválasztani. Amikor beszélgettünk erről valamikor tavasszal, akkor elsősorban kritikájuknak az alapja az volt, hogy túl kevés az idő,
ahhoz, hogy ugye a megfelelően áttanulmányozzák a megfelelő javaslatokat megtegyék. Sikerült a legfontosabb javaslatokat beletenni, amit a kamara szeretett volna? Tehát most örülünk, vagy nem örülünk, hogy elkészült? Mi annak egyfolytában nem örülünk, hogy nagyon sok a változás, és ilyenkor nagyon sok mindent újra kell szabályozni. De annak viszont örülünk, hogy ennek a törvénynek a céljaival tulajdonképpen minden józan gondolkodású ember egyet tud érteni. Hát egyfajta, kétségkívül egyfajta központi odafigyelés és központi témakezelésnek az erősödését üzeni ez a törvény. Ettől függetlenül valószínű, hogy a szakmának az utóbbi 5-10 éves, kicsit szakmailag is azt mondjuk, hogy hát valamiféle leépülése, vagy a külföldre elmenő dolgozóink, a régi, hagyományosan jó képzett szakembereink nyugdíjban mennek, elfogynak, lassan a fiataloknak nincs kitől úgy tanulni a szakmát, stb. Tehát ezek a gondok, azt gondolom, hogy ezzel a beruházási törvénnyel ismét valamiféle egységes gondolkodást kapnak és odafigyelést kapnak, és én személy szerint, illetve kollégáimmal is sokat várunk ettől a dologtól. Kétségkívül az utóbbi 10-20 évünk nem feltétlenül erről is meglehetősen, tehát egy szabadabban működő struktúráról szólt. Ez a fajta központi odafigyelés, ez egy izgalmas dolog lesz, és igazából várakozásra figyeljük, hogy fog ez működni, hogy kell ennek működni, és milyen eredményeket fog hozni. Mondhatok még egy nagyon fontosat, tehát ennek a törvénynek az az alapja viszont, hogy emlékezetem szerint 2030-ig vagy 35-ig terjedően minden minisztériumnak elképzeléssel és beruházási stratégiával kell rendelkeznie, hogy mit akar megvalósítani. Tehát ezt a fajta tervezhetőséget és tervezett gondolkodást ilyen alapindítatásból kezdi ez a törvény taglalni, és emiatt is hívja valamilyen kerettörvény az a vége ennek a megfogalmazásnak. A megvalósítandó projekteket évente felülvizsgálja a kormány, és évente aktualizálja, és ebbe a kategóriába tartozó projektekből hát azok tudnak megvalósulni, amik egyébként benne vannak a csomagban. Ja, információra mindig szükség van, és nekem az az információm, hogy a kamara szervez egy nagy évű konferenciát szeptemberben, ahol ugye Nyíregyházán, ha valakit ez érdekel és regisztrál, akkor első kézből megkaphatja a fontos újdonságot, információkat, ha még néhány mondatban erről a konferenciáról szólhatna. Egy immár 5 után 6. alkalommal megrendezésre kerülő konferenciára kerül sor, aminek a neve planet.hu településfejlesztési konferencia. Igazából a covidos időszak előtt lett volna aktuális, vagy mondjuk az, hogy amikor robbant ez az egész az aktuálisan rendezendő esemény, ezt sajnos nem tudtuk megcsinálni, és a szokásos 2 éves ritmus helyett most talán 4 vagy 5 évnyi korszak után kerül sor erre. Hagyományosan a Megyeháza nagy termébe tartjuk, egy másfél napos konferenciáról beszélünk, aminek az első napja, és egyébként szeptember 22-23 lesz ennek az időpontja. A tematikus alcíme az, hogy építészet és urbanisztika a Covid után. Eredmények, veszteségek, eredmények és jövőkép, valamilyen a gyűjtő megnevezéssel. Egy egész napos komoly szakmai program, de akik... Sok a szakemberekkel is, de minisztérium, a kormányzati szereplőkkel itt is. Nagyon sok, nem csak környékbeli, hanem Budapest és más országos szaktekintély ezekből a területekről, amiket említettem, de többek között az Építésügyi és Közlekedési Minisztérium egyik helyettes államtitkára személy szerint vállalta, hogy a szeptember vége fele aktuálisan elmondható új híreket itt egyenesbe fogja nekünk elmondani Nyíregyháza. Köszönöm szépen, elnök, hogy vendégünk volt. Nagyon szívesen. Szerintünk őre máskor is. A magyar felnőtt lakosság több mint fele elhízott. Ez derült ki a Központi Statisztikai Hivatal legutóbbi felméréséből. A Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyét és magába foglaló észak-alföldi régióban az országos átlagnál is magasabb a túlsúlyosak aránya. A legtöbb elhízott pedig az 55 és 64 év közötti korcsoportban található. 2022-ben a magyar lakosság közel 2/3 elégedett volt az egészségével.
A KSH felméréséből az is kiderül, hogy a 16 évesnél idősebb magyar lakosság 57%-a súlytöblettel rendelkezik, 40%-uk normál testsúlyú, és mindössze 3% tartozik a sovány kategóriába. Ehhez a WHO ajánlása szerinti testtömegindexet is használták. A statisztikai adatsort több forrásból állították össze, például lakossági felmérésekből és adminisztratív nyilvántartásokból. Évente vannak friss adatok, de ezt a felmérést most készítették el először. A lakosság egészségi állapotára vonatkozóan azért nem ilyen jó a helyzet. Lakossági felmérést, nagy felmérést 5 évente csinálunk, egy ilyen kisebb felmérést pedig most már 3 évente. Ezek új uniós elvárások, ez volt most az első, a 2022-es felvétel, amit az életkörülmények adatfelvétel keretében végeztünk. Ennek az összehasonlíthatósága az kifejezetten egészségfelmérésekkel azért korlátozott, de az egészségfelmérésekből, ami már 3-szor megtörtént Magyarországon uniós módszertan szerint, azt látjuk, hogy sajnos bizonyos mutatók romlanak, így éppen a testsúly, amiről beszéltünk, a tulajdonképpen a sportolási tevékenység nem változott, ami javul az érdekes módon a lakosság egészségérzete, tehát miközben itt volt egy COVID, mindenféle egyéb tényezők közrejátszanak abban, hogy úgy a szubjektív megítélésünk esetleg nem olyan pozitív, ehhez képest az egészségükről az emberek mégis egyre pozitívabban nyilatkoznak. A felmérés szerint az iskolai végzettség, illetve a jövedelmi helyzet jelentősen befolyásolja a vélt egészségi állapotot. A meghatározó tényezők azonban 4 fő csoportba sorolhatók. Elsősorban a genetika, a biológiai tényezők, de emellett a környezeti hatások, természetesen az egészségügyi ellátórendszer elérhetősége színvonala, de a legnagyobb mértékben az életmód az, ami befolyásolja az egészséget. Erre számtalan kutatás vonatkozik. Ide az életmódba tartozik, amiről már beszéltünk, a táplálkozás, a testmozgás, a dohányzás, az alkoholfogyasztás, és az, hogy valaki hogyan érzi magát, az a szubjektív értékelést pedig az határozza meg, hogy ennek az életmódnak a függvényében alakulnak-e ki betegségek, illetve nem csak az életmód, hanem a genetika és a többi tényező, amit említettem, alakulnak-e ki krónikus betegségek, illetve milyen korlátozottságot tapasztal emiatt az illető. Különböző felmérések kimutatták, hogy a túlsúly nagy mértékben meghatározza azt, hogy az ember hogy érzi magát a bőrében, és milyennek ítéli meg az általános egészségi állapotát. A jelentős súlytöblet növeli a 2-es típusú cukorbetegség, a szív- és érrendszeri betegségek, a rák és az ízületi megbetegedések kialakulásának gyakoriságát. Azt láttuk, hogy az elhízottak között minden korcsoportban magasabb, nagyobb a krónikus betegek aránya. A cukorbetegség 4-szer, a magas vérnyomás pedig 3-szor gyakrabban fordul elő az elhízottak körében, mint a normál, illetve sovány testalkatúak körében. Összességében a 16 éves és idősebb lakosságra vonatkozott ez a mérés. Ebben a körben a lakosság 40%-a számít normál testsúlyúnak, 57%. ...nak volt súlytöblete, ebbe beleértve a túlsúlyos és elhízottat is, és mindössze 3%-uk volt sovány. A kor előre haladtával emelkedik a túlsúlyosak és elhízottak aránya, egészen a 75 éves korig, ahogy mi meghatározzuk a korcsoportokat, odáig fokozatosan emelkedik. 55-74 éves korcsoportokban a legmagasabb ez az arány. Ebben a szegmensben a férfiak több mint 3/4, és a nőknek is közel 70%-nek súlytöblete van. A lakossági felmérések során regionális szintű információkat tudunk előállítani. Itt a mintanagysága ebben a körben enged meg megbízható adatok előállítását. De a területi dimenziót, ha úgy vesszük a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyét magába foglaló észak-alföldi régiót, ha nézzük, akkor itt is az országos átlagnál magasabb a túlsúlyosak aránya, de meg kell jegyezni, hogy Közép-Dunántúlon van a legtöbb túlsúlyos ember.
A felmérés egy másik grafikonja azt mutatja, a lakosság jelentős része azt vallotta, ritkán vagy soha nem sportol. Ez egy nagyon megengedő kérdés volt, ugye itt a 10 percen átvégzett testmozgást már sportolásnak számítjuk. Erre számtalan nemzetközi definíció van, hogy milyen esetben, milyen gyakoriság, milyen intenzitású mozgás számít sportnak. Úgyhogy ebben a körben, amit mi most néztünk, itt a szabad időben végzett, legalább 10 percen át tartó intenzív mozgásra kérdeztünk rá. És hát ugye a túlsó szempontjából nem csak a mozgás, az is nagyon fontos, és a táplálkozás, ugye, ami még szintén jelentősen hozzájárul a tápláltsági állapot kialakulásához. A szabadidős tevékenységeknél azt látjuk, ami várható is volt, hogy a fiatalok, ugye a tanulók, a fiatalok körében van a legtöbben itt sportolnak, ők a legsportosabbak, és hát természetesen az idősebbek, illetve az egészségi állapotuk miatt munkaképtelenek körében már csak az egy negyede a lakosságnak tud, de akar fizikai aktivitást végezni. Itt még azt figyeltük meg, hogy az sem mindegy, hogy az ember mit csinál, mit dolgozik. Ugye azok az emberek, akik nehéz fizikai munkát végeznek, az ő körükben, a szabadidőben végzett sportolási tevékenység alacsonyabb szintű, mint azok körében, akik egész nap ülnek egy íróasztal mellett. Erre mutatnak rá az adatok, hogy milyen arányban tér el. Összességében azt mondhatjuk, hogy a lakosság 45%-a sportol hetente 10 percet. Ez azért nem olyan jó, ez a mutató. Jelentős különbségek figyelhetők meg a funkcionális korlátozottságban korcsoportok szerint. Az életkor növekedésével a mozgásra való képesség romlik a leggyorsabban. A 16-44 éves korosztály 3%-a, a 65 éves és annál idősebbek közel fele tapasztal ebben a vonatkozásban nehézséget. Ez az a terület, ahol a súlyosan korlátozottak aránya is a legdrasztikusabban nő az életkorral. Az említett korosztályok közötti különbség több mint 40-szeres. Múlt héttől tűzgyújtási tilalom van érvényben Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében. Erről és a katasztrófa védelem vármegyei igazgatóságán közelmúltban lezajlott személyi változásokról beszélgetünk. Gerebrevics Károly tűzoltó ezredessel, a nyíregyházi kirendeltség vezetőjével. Jó estét kívánok, köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. És köszönöm a meghívást, és köszöntöm a nézőket is. Először akkor a változásokról. Ugye értesültünk nem rég, néhány héttel ezelőtt, hogy új parancsnok van a nyíregyházi kirendeltségen. Mit kell az új parancsnokról tudni? Igen, történtek személyi változások a nyíregyházi katasztrófavédelmi kirendeltségen. A tűzoltó parancsnok magasabb beosztásba került kinevezésre. A nyíregyházi katasztrófavédelmi kirendeltség tűzoltósági felügyelője lett, és az ő volt helyettese került megbízásra a nyíregyházi hivatásos tűzoltó parancsnokság parancsnoki beosztása ellátásával. Egy kicsit a szervezeti működésünkről néhány gondolatot mondanék ahhoz, hogy ez érthető legyen ez a változás. Úgyis ritkán látunk bele egyébként. Igen, a nyíregyházi katasztrófavédelmi kirendeltség egy a megyében lévő 4 kirendeltség közül, ami a katasztrófavédelemnek a helyi szerveként működik, és a hivatásos tűzoltó parancsnokság pedig szervezeti eleme a katasztrófavédelmi kirendeltségnek. Tehát a kirendeltségünk alapvetően 3 fő szakterület mentén végzi a szakmai feladatait. Ugye a tűzoltósági szakterület, iparbiztonsági szakterület és a polgári védelmi szakterület mentén mind a 3 szakterületet egy szakterületi felügyelő irányít. Ebbe a tűzoltósági felügyelői beosztásba került most kinevezésre ugye a parancsnok úr. Ez egy tágabb és több feladatot tartalmazó, vagy másabb jellegű feladatot tartalmazó beosztás, inkább úgy mondom, mint a parancsnoki beosztás, mert a kirendeltség illetékességi területén azon túl, hogy mint szervezeti elemünként a nyíregyházi hivatásos tűzoltó parancsnokság végzi a tűzoltás, műszaki mentés, illetve polgári védelmi feladatokat, még másik 6 hivatásos tűzoltóság is beavatkozik, ezen kívül még 4 önkormányzati tűzoltóság és 19 önkéntes tűzoltó egyesület működik ezen a illetékességi területen, ami ugye 4 járás területére vonatkozik. Tehát ez
jelentős feladat, jelentős koordinációs feladat, hogy ezeknek a tűzoltóságoknak a beavatkozásait, az ő szakmai felkészítésüket, a felügyeletük, felügyeleti ellenőrzéseiket, hogy a tűzoltósági felügyelő irányítja a kirendeltségen, tehát már nem csak a nyíregyházi tűzoltóság az, amivel foglalkoznia kell, hanem sokkal több rétű lesz ez a feladat, amit ő végez, és ez egy szakmai elismerés, hiszen 11 éven keresztül nagyon magas szinten látta el a panasnoki teendőket, és ennek köszönhetően lett az a választás, hogy akkor ő lesz ebbe a magasabb beosztásban. Igen, mert a közösségi médiában azonnal ment ugye az zuhanyhíradó, hogy valakit valamiért leváltottak, az most hogyan és miképpen van, akkor ez a magyarázata, hogy igen. Nem le, hanem... Engem is többen felhívtak, mikor megjelent ugye a médiában ez a hír, és azért is gondoltam, hogy egy kicsit bővebben beszélek róla, hiszen nekem is rögtön azt a kérdést tették fel, hogy leváltották a parancsnokot, hogy mi történt. Tehát nem váltotta le senki a parancsnok urat, hanem egy magasabb beosztásba került, és az ő beosztását pedig a volt helyettese fogja ellátni. Egyébként, ha már itt tartunk, akkor ez egy nagyon nehéz, de társadalmi nagyon elismert hivatás, a tűzoltó hivatás. Utánpótlás tekintetében hogyan áll akár a nyíregyházi kirendeltség, mennyire vonzó és mennyire jelentkeznek szívesen fiatalok tűzoltónak? Mi azt látjuk, hogy hál' Istennek nálunk nem probléma az utánpótlásnak a biztosítása. A fluktuáció sem nagy itt a egész Szabolcs vármegyében sem, de a nyíregyházi kirendeltség, nyíregyházi tűzoltóság vonatkozásában sem számottevő. Természetesen van mindig néhány ember, akinek akár más jobb lehetőség, külföldi, vagy egyéb más lehetőség miatt, családi okok miatt elhagyja a szervezetet, de az ő pótlásukat azt nagyon hamar meg tudjuk oldani, és én azt látom, hogy itt még vonzó, és nagyon több emberből tudunk válogatni, akik betöltik ezeket a beosztásokat. És akkor nem véletlen, hogy szakmai elismerések is jönnek, a munkatársai kapnak országos elismeréseket, mint ahogy most is kaptak többen. Igen, hát örülünk neki, és büszkék vagyunk rá, hiszen azt gondolom, hogy mind a nyíregyházi tűzoltóság, mind a nyíregyházi kirendeltség olyan magas szintű szakmai ismeretekkel rendelkező munkatársakkal dolgozik, hogy ők ténylegesen megérdemlik ezeket az elismeréseket, és hát folyamatosan minden egyes állami ünnephez, illetve olyan alkalomhoz köthetően munkatársaink elismeréseket szoktak kapni. Beszélgessünk a másik témáról, amiről már a felvezetőben is szót ejtettem, tűzgyújtási tilalom már a múlt héttől. Mit jelent ez pontosan ebben is? Van némi kavar azért a fejekben, hogy akkor mit szabad és mit nem. Most akkor öntsük tiszta vizet a pohárba, most akkor nem lehet semmit, sehol sem tüzet gyújtani, vagy akkor hol lehet és hol nem lehet? Alapvetően a tűzgyújtási tilalom, tehát a fokozott tűzveszély időszakát, ezt az erdőgazdálkodásért felelős miniszter hirdeti ki egy adott területre, egy adott vármegyére, vagy akár az egész ország területére. Természetesen ez függ a meteorológiai viszonyoktól, időjárás, csapadékviszonyok. Amennyiben ez indokolt, akkor akár a katasztrófavédelem kezdeményezésére, vagy már helyből ugye az erdőgazdálkodásért felelős miniszter kihirdeti ezt a fokozott tűzveszély időszakát. Ilyenkor ez ugye tűzgyújtási tilalmat jelent a hagyományos szóhasználatban. Ez azt jelenti, hogy az erdők, illetve fásításokban, illetve azok 200 méteres körzetében ilyenkor tilos tüzet gyújtani, még a kijelölt tűzrakóhelyeken sem szabad ilyenkor tüzet gyújtani, illetve ilyenkor külterületen a gazész avarégetés sem megengedett. Belterületre egy kicsit más szabályok vonatkoznak ebbe a tekintetben. A levegőtisztaság védelmi törvény alapból úgy rendelkezik, hogy belterületen, illetve külterületen sem alapból égetni nem szabad. Tehát semmilyen hulladékot nem szabad égetni. Ez alól felmentést ad a külön jogszabályban, az önkormányzat rendelkezik a belterületre vonatkozóan, hogy ő megengedi adott időszakban, vagy adott napszakban a belterületén a gaz és avar égetést. Ebben az esetben ott ezt szabad végezni, de általában az önkormányzati rendeleteknek a végén is megszokták azt jeleníteni, hogy tűzgyújtási tilalom idején ez nem megengedett. Tehát ezért mindig tájékozódni kell, hogy a belterületen az önkormányzati rendelet egyáltalán van-e, és ha van, akkor milyen kereteket szab ennek a feladatnak.
Külterületen, ha nincs ilyen tűzoltási tilalom elrendelve, akkor egyébként megengedett a irányított égetés, ugye maximum 10 hektár összefüggő területen. Ezt 10 nappal előtte legalább be kell jelenteni a Vármegyei Katasztrófavédelmi Igazgatóságra, és akkor szabad ugye a külterületen mezőgazdasági tarló és ilyen égetéseket végezni. Ugye ez egy komoly gondot okozott már a múlt évben is, rengeteg ilyen avar jellegű tarló tűzzel kellett önöknek megküzdeni, de most egy egyszerű példát mondok, hogyha valaki meghívja a szomszédot, hogy na akkor bográcsban valamit főzzünk otthon, azt lehet, vagy nem lehet, hogyha valaki jogszabály követő módon szeretne szólalkozni? Természetesen erre nem vonatkoznak ezek a szabályzók. Mindenképpen azt viszont fontosnak tartom, hogy megfelelő körültekintéssel, tehát a saját udvarán, bográcsozó helyen nyugodtan megteheti, természetesen szalonnát sűthet, bográcsozhat, csak megfelelően előkészített tűzrakó helyen, és mindenképpen figyelni kell arra, hogy az időjárás olyan legyen, ne orkára nejű szélbe próbálják ezt csinálni, illetve mindig gondoskodni kell róla, hogy azt a tüzet, amit meggyújtottak, azt kontroll alatt tudják tartani, és a bográcsozás végével pedig megfelelő módon el is kell oltani, erről megbizonyosodni. Egyébként természetesen ezt lehet. De visszatérve ugye itt a nagyon sok szabadtéri tűzre, tehát ténylegesen a tavalyi évünk az nagyon nagy számú erdő és vegetációs tűz káresetet produkált, kimagasló számokat, hiszen a tavalyi száraz, csapadékmentes év ugye ez hozta magával. Hál' Istennek az idei év azért teljesen más időjárást produkál, jelenleg ugye mind a csapadékviszonyok, mind pedig a meteorológiai viszonyok azt hozták, hogy hát a kirendeltségünk illetékességi területén körülbelül 1/5 esett vissza ezeknek a káreseteknek a száma. Bízunk benne, hogy a jövőben is tudjuk ezt tartani, és kevesebb munkát fog okozni a tűzoltóknak, hiszen azért azt tudjuk, hogy ezeknek a tűzeseteknek a nagy száma, jelentős száma az valamilyen emberi gondatlanságból, felelőtlenségből ered, és én azt gondolom, hogy nem jó az, hogyha azt a tűzoltói kapacitást, amivel tudunk gazdálkodni, azt ezekre az esetekre kell, hogy fordítsuk, hiszen felesleges mind anyagi, mind pedig emberi ráfordítás ez, amit meg tudunk előzni. Azt lehet körülbelül tudni, hogy meddig tartott ez a vármegyére vonatkozó tűzgyűjtési tilalom, vagy ezt az agrárminiszter majd eldönti? Tűzgyűjtési tilalom addig vonatkozik, amíg le nem zárják. Ezt minden nap felülvizsgálják. Tehát ez úgy működik, ennek az elrendelése, hogy onnantól kezdve minden nap felülvizsgálatra kerül, és amennyiben úgy látják, hogy a viszonyok már nem indokolják, akkor megszüntetik és kihirdetik. Tehát minden nap felülvizsgálatra kerül, nem tudjuk előre, hogy mikor lesz. Ezzel az úr, köszönöm szépen, hogy vendégünk volt, és köszönöm, hogy eljött hozzánk. Én is köszönöm szépen. Eddig tartott ma 35 perc, legközelebb jövő hétfőn várjuk Önöket. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!